Sziasztok! Egy korábbi részben megígértem, de nem is ezzel kezdem, mert lehet, hogy még nem ígértem meg. Foglalkozunk a REST API-val. Aki járatos a RouterOS világában, és esetleg már korábbi major verziókat is látott, megismerkedett már a RouterOS API-val. Ugye az API egy olyan lehetőség, egy olyan hát kvázi a konzolos parancsokra hasonlító eszköztárat felvonultató lehetőség, amellyel a routerek konfigurációja távolról egy fajta command line interfészhez hasonló módszerrel kezelhető. Ugye ehhez a Mikrotik adott ki kiváló segédkönyvtárakat, tehát akár Java-ból, PHP-ből, Pythonból és különböző nyelvekben íródott szoftverekből vezérelhető a router. Miért is kell ez? Nem feltétlenül akarunk mindig felhasználónak teljes hozzáférést, vagy akár egyáltalán hozzáférést adni a routerünkhöz. Így felmerülhet az igény, hogy mondjuk a számítógépen futó egy kis mini alkalmazással letiltható legyen a Wi-Fi, korlátozható legyen az internet hozzáférés, lekapcsolható legyen valamilyen szolgáltatás adott esetben. Előszeretettel használnak ilyesmit internetkávézókban, iskolákban, olyan intézményekben, ahol esetleg egy nem jártas felhasználónak valamilyen módon befolyásolnia kell a router működését, de hát mehetünk ettől sokkal tovább is, hiszen odakint a kollégáim, hálózati operátorok előszeretettel automatizálják a routereknek a működését, hajtanak végre rajta viselkedést, végeznek tömeges lekérdezéseket és így tovább. A REST API ebben egy teljesen új világot nyit. A REST API-t ismerjük már korábbról, esetlegesen skriptelő vagy más szoftverfejlesztői környezetekből. Egy nagyon kedves, kényelmes módszer arra, hogy lekérdezzünk, módosítsunk, töröljünk, létrehozzunk bizonyos objektumokat egy adott szoftverben vagy adott környezetben. Tehát tipikusan ilyen, ahogy a dokumentációk hívják, ilyen CRUD viselkedést valósíthatunk meg, azaz Create, Update, Delete. Ezekhez a megfelelő metódusok majd itt lesznek a REST API működésében RouterOS oldalon is. Mikrotik a 7.1 beta 4-es verzióban implementálta először a REST API-t, és 7.9-től pedig akár már HTTP-n is megy, hiszen korábban, és érthető oknál fogva, korábban csak HTTPS-sel volt ez a dolog működőképes. Ugye itt az a kellemetlenség, hogy a HTTPS használatához, egyáltalán ahhoz, hogy aktiválni tudjuk a szolgáltatást, ahhoz tanúsítvány szükséges. Tanúsítványkezelésről volt már részünk, azt itt vissza tudjátok keresni, vagy itt vissza tudjátok keresni. Illetve arról is beszéltünk már, hogy a 7-es RouterOS-ben van egy nagyon klassz Let's Encrypt X509-es tanúsítvány initiator, amivel ilyen end-to-end automatizált módon lehet közhiteles tanúsítványokat beszerezni, szóval igazából ma már ez nem akkora fejfájás, mint korábban volt. Ennek ellenére tudnotok kell, hogy HTTP-n is működik már, ugye csak 7.9-es RouterOS-tól fölfelé, de nem győzöm elégszer kihangsúlyozni azt, hogy ez egy nagyon veszélyes folyamat, ugyanis ilyenkor magában a sessionben olvasható módon ott vannak a jelszavak, olvasható módon ott lehetnek érzékeny információk, melyeket a routerből vagy a routerbe próbáltok éppen bekonfigurálni vagy kiolvasni. A REST node a router IP címét követően érhető el, tehát mondjuk például egy http://per router IP címe per REST URL alá kell majd ezeket a parancsokat begépelni, és hát kitalálhattátok, hogy ezek a parancsok nagyon hasonlítanak majd az előbb felemlegetett API, vagy akár a CLI-ből már jól megszokott lekérdezések, parancsok, update-ek, delete-ek kinézetéhez. Nyilván REST nódot nem üzemeltetünk soha autentikáció nélkül, ez egy kicsit egyszerűbben működik, mint a Mikrotik API-ban, ahol egy meglehetősen bonyolult beléptetési folyamat része volt az, hogy egyáltalán magához az API sessionhez hozzá tudjunk férni. Ebben az esetben itt egyszerű HTTP basic autót fog használni a rendszer, amit ugye a fejlétben definiált mező kitöltésével kell megadni, tehát akár egy curl-lel, akár egy bármilyen egyszerű programozási nyelvben elérhető REST API kliensen jól üzemeltethető ez a környezet, szabványosan üzemeltethető, és ez cél is, hiszen a válaszul érkező response-ok is majd mind ECMA 404-es szabvány szerint kerülnek formázásra, azaz standard JSON formátumok lesznek. A REST API-n keresztül megvalósítható különböző folyamatokat, különböző metódusokat majd 4 HTTP metódus fogja támogatni. Ez sorban. Gettel fogunk majd lekérdezni a routerből információkat, patch-el fogunk ott információt megváltoztatni, tehát ha például mondjuk egy IP cím
konfiguráció, egy IP cím objektumnak mondjuk a komment mezőjét szeretnénk megváltoztatni, akkor mindenképpen patch metódust kell használnunk. Használhatunk putot, ami tipikusan a create metódusa lesz, tehát puttal fogunk tudni majd mondjuk új IP címet létrehozni, új bejegyzést fölvenni a tűzfalba, új proxy access listet konfigurálni, és így tovább. És delete metódus fogunk akkor használni, ha majd törölni szeretnénk ilyen korábban létrehozott objektumot. Létezik amúgy még egy 5. metódus is, a post, hiszen aki HTTP-t használ, ismerheti és ismerős lehet neki ez is, vagy hiányolhatja a listából. A routerOS esetében viszont a post metódust az kifejezetten annak dedikálta a gyártó, hogy a routerOS API funkciókat lehessen ezen keresztül megszólítani. Tehát ha esetleg van már egy olyan megoldásatok, ami korábbi routerOS API parancsokat használ arra, hogy valamilyen manipulációt, valamilyen konfigurációt megvalósítson, ezeket sem kell feltétlenül eldobni. Ha REST API-ra szeretnétek ezt a rendszert upgrade-elni, akkor majd a post metódus lesz a tiétek, és annak a használatával tudjátok ezeket a régi, jól bevált rutinokat végrehajtani, akár ezen az új felületen keresztül is. Előttem egy 7.15.3-as routeros futtató router, és egyszerű parancsoros körrel fogom megmutatni ezeknek a parancsoknak a viselkedést a teljesség igénye nélkül. Innentől a lehetőségek határtalanok, rátok van bízva, hogy milyen funkcionalitást valósítatok majd meg a REST API segítségével. Először nézzünk pár példát a lekérdezésre. Nyitok egy terminált. Az első példámban nézzük a get metódussal kapcsolatos tennivalókat, illetve lehetőségeket, és kérdezzük le a routerünkből az Ethernet interfészek listáját. Látjátok, hogy van már egy előre formázott kör parancsom, és ebben -u-val a HTTP Basic Outhoz tartozó felhasználónevet, a nagy X-et követően magát a metódust tudom definiálni, ami ugye itt get, és ezt követően az URL-ben fogom megadni, hogy melyik REST nódot hívom meg, mit szeretnék pontosan lekérdezni. Ugye itt most én egyszerűen, és nem ez a követendő példa, HTTP-t használok, illetve a routerem IP címét, ugye mögötte látható maga a REST útvonal tényező vagy útvonal hívás, ugye ezen belül kell majd a megfelelő interfész parancsot kiadni, vagy megfelelő parancsot kiadni, és ugye látjátok, hogy én itt az interfaces listából kifejezetten az Ethernet interfészeket szeretném megkapni. Nézzük a kimenetét, nyilván kér tőlem egy admin jelszót, és a jelszó megadását követően megkapom JSON-ben a kimeneti eredményt. Most nyilván ez nem egy szépen formázott string halmaz, hiszen ezt majd valamilyen JSON serializerrel fogjátok feldolgozni, és kiveszitek belőle a megfelelő objektumokat, szétválogatjátok, esetleg tömbösítitek, vagy objektumot építetek belőle, éppen kinek mi a preferenciája. Mindenesetre az összes olyan információ benne van, ami szükséges lehet nekünk ahhoz, hogy a számunkra fontos üzemelési paramétert megvizsgálhassuk, és aztán később meg is változtathassuk. Fontos, hogy a későbbi módosítások, illetve az esetleges törléssel kapcsolatos paraméterek, ugye emlékeztek a patch, illetve a delete metódusra, amit majd a nagy X mögé fogunk írni, fog várni tőlünk egy konfigurációban található objektumazonosítót. Ez az objektumazonosító lesz majd az ID, amit rögtön itt az első oszlopban fogtok találni, és erre az ID-ra kell hivatkozni majd akkor, amikor törölni, illetve módosítani szeretnénk az adott objektumot. A következő példában azt szeretném megmutatni, hogy lehet idézőjelben egy kicsit jobban human readable formátumot, könnyebben olvasható formátumot kapni, vagy csak azokat a mezőket, amire tényleg kíváncsiak vagyunk. Le fogom kérdezni most ugyanezt az interfész listát úgy, hogy csak az interfészek nevét, illetve az ID-kat kapjam meg a routerOS-től. Ehhez az URL formázásba kell egy kicsit belenyúlnom, ugye ahhoz, hogy paramétert kapcsolhassak ehhez a REST híváshoz, egy kérdőjelet kell tennem, és van egy .proplist nevezetű paraméter, amely utasítja a REST alrendszert a routerosen arra, hogy nekem kifejezetten csak bizonyos tulajdonságokat adjon át ebben a listában. Hát kiegészítem az egy proplist, és engem csak a name mező fog érdekelni, újra autentikáció. És már meg is van, tehát megkaptam ugyanúgy az ID mezőt, ugye ez viszonylag fontos, mert ezzel fogom tudni majd később módosítani, megkaptam a neveket, és látszik, hogy összesen 2 darab interfészem, Ether1 és Ether2 található ebben a routerben. A következő jogos igény ezzel a lekérdezéssel kapcsolatosan az, hogy
szűkíthessük ennek a listának a tartalmát is. Tehát ne csak az adott objektumban megjelenő információ készletet tudjuk befolyásolni, hanem azt is, hogy egyáltalán a leképzés eredménye az milyen információt tartalmazzon. Ehhez például az IP címek listáját fogom lekérdezni, és azt teszem, hogy lekérdezem azokat az IP címeket, hogy ezek mind az IP address menüpont alatt találhatók, és érdekelnek engem azok az IP címek, amelynek az interfésze LAN névre hallgat, és ezen felül még érdekel engem az is, vagyis hát igazából csak az érdekel, hogy milyen IP címek vannak erre az interfésze felébe, és hogy le vannak-e tiltva vagy sem. Ha magát a paraméterlistát szeretném bővíteni, az URL formázásból már a jól ismert NDL-nek a beiktatásával történik, tehát interfész egyenlő LAN, és emlékeztek, a prop listem nézzen ki úgy, hogy az address és a disabled mező látszódjon csak benne. És meg is vagyunk, tehát itt van ID 3-mal egy IP cím, ami nem tiltott állapotú, és ugye nincs több IP cím, tehát valójában itt az objektumon véget is ért, így lehet szűkíteni. Ugyanis ha most egyszerűen megnéznénk ezt a listát a szűkítés nélkül, akkor bizony azt találnánk, hogy ebben bizony nagyon sok elem van, nagyon sok interfész, nagyon sok IP cím konfiguráció. Tehát mindenképpen jó ötlet szűrni az objektum listát, hogyha esetleg specifikus dologra vagyunk kíváncsiak. Hát ennyit a lekérdezésről. Nézzük, hogy hogyan tudunk módosítani valamit, hogyha szeretnénk. Ugye említettem, hogy ehhez majd a patch metódus fogjuk használni, tehát már is visszatörlöm, és ide az X-hez már be is írom azt, hogy patch, és jöjjön az URL, ugye HTTP, és a routernek az IP címe, REST node, és akkor következzen a példám szerint egy interfész kommentjének a módosítása, vagy interfész kommentnek a hozzáadása. Jelenleg, ha lekérdezzük az interfész listát, és le is kérdeztük itt már korábban az ethernetekét, ugye itt volt a prop listben, csak a name volt kiíratva, most kiíratjuk a komment mezőt is mellé, és látjátok, hogy a komment mező az egyik interfész esetében, Ether 2 esetében üres, az Ether 1 esetében pedig az, hogy LAN. Módosítsuk az Ether 2-es interfésznek a kommentjét, és töröljük le majd az Ether 1-es interfésznek a LAN nevű kommentjét. Ez lesz a feladatunk. Nézzük, hogy megy ez REST API-val. Hát először is szükségem van a metódus megváltoztatására, ez ugye patch lesz. Tudnom kell, hogy melyik IDU interfésszel kell majd dolgoznom, és ezt ide az URL-be kell megadnom, mégpedig úgy, hogy interfész Ethernet csillag 1 lesz ugye az Ether 1-es interfész, erről szeretném én a kommentet törölni, és következő kép folytatódik maga a REST parancs. Ugye először is meg kell adnom a data mezőben azt, hogy pontosan milyen JSON információt szeretnék én beletolni ebbe a megváltoztató parancsba. Ezt én most itt kitöltöm azzal, hogy a komment mezőt szeretném megváltoztatni, aminek a tartalma üres lesz, tehát hogy törölni szeretnénk a kommentet. És még egy fontos apróság a curlnek, mégpedig az, hogy meg kell adnunk, hogy a headerben milyen content type-ként szerepeljen az információ, az pedig a mi esetünkben application per JSON lesz. Nézzük. Rendben. Úgy szól a megváltoztatással kapcsolatos REST-nek a dokumentációja, hogy amennyiben a megváltoztatása az adott objektumnak sikerült, akkor a REST API visszaadja azt az objektumot, amit megváltoztattunk, azokkal a beállításokkal, ahogy már az operátor elrendelte. Tehát ha itt most keresnénk a komment mezőt, akkor azt kéne tapasztalnunk, hogy nem találjuk, hiszen sikerült a megváltoztatás, kiürült a mező, nem definiált az értéke, és ez így is van, de a biztonság kedvéért nekem itt van még a historyban az előző lista, amivel lekérdeztük magát a nevet, illetve a komment mezőt, így is leellenőrizzük.
És így is van, látjátok, ID 1-jel, az Ether 1 interfésznek nincs már kommentmezője, illetve az Ether 2-nek sem. Na hát akkor most állítsunk be egy kommentet az Ether 2-nek. A már meglévő parancsot fogom módosítani, ugye látjuk, hogy csillag 2 az ID ennek az interfésznek, tehát patch a metódus, interfész Ethernet csillag 2-t fogom bántani, a data az, hogy a kommentmezőbe beírom azt, hogy van, és a content type, ez technikai okok miatt kell. Nézzük. Visszakaptam újra a sikeres megváltoztatást követően a teljes objektumot, és már ott van benne a komment egyelő van mező, de lekérdezhetjük a már korábban használt metódussal is. És már látszik is, hogy az Ether 2-nknek megjelent a komment mezője, és az szerepel benne, amit szerettünk volna. Nézzük most a harmadik lehetőséget, ez pedig a put metódus lesz, ugye ez egy objektumnak a létrehozását fogja majd kezdeményezni, tehát hogy tudunk a konfigurációban egy új bejegyzést létrehozni. Nézzük, hogy megy ez a curl-lel, illetve hát ezzel a REST API hívással. Úgy kell átalakítanunk az eddig használt parancsunkat, hogy a REST nódig meg is hagyom az URL-t, illetve módosítanom kell magát a metódust, ugye ez majd put lesz, tehát létrehozást fogunk triggerelni, és elkezdem adatokkal feltölteni. Nézzünk egy egyszerű példát, vegyünk fel például egy proxy access list bejegyzést, adjunk hozzá egy újabb engedélyt mondjuk a web proxynak a listájához, mert tudjátok, a RouterOS-ben van egy kiváló proxy szolgáltatás is, ami mind HTTP, mind HTTPS proxyzásra is használható, hogyha azt a böngészőben megfelelően konfiguráljátok. Hozzunk ide létre egy új engedélyezést, ugye a proxy viselkedés az IP proxy menüpont alatt érhető el a CLI-n, és azon belül az access list bővítése az access parancsnak a kiadásával lehetséges. Ugye ennyi elegendő, és akkor most jön maga a datamező, ide kell megadnom majd azt, hogy egyáltalán hogy nézzen ki az a JSON konfigurációs objektum, amivel az információt bejutatom a routerbe. Az actionünk az hello lesz, tehát engedélyezni szeretnénk majd valamit, és hát egyszerű hostnév alapú engedélyezést fogok csinálni, mondjuk minden .hu végződési domaint szeretnék engedélyezni, tehát a DST host mezőbe, szintén idézőjelek között kell feltüntetni, be fogom írni a csillag.hu bejegyzést. Jó, hiányérzetünk van? Igen, ugyanis a header információt még pótolni kell, meg kell mondanunk a curlnek, hogy milyen típusú ez a content, amit el kell juttatni majd a REST API nódnak, és ugye ide a content type mezőbe az application per JSON paramétert kell megadnunk. Na nézzük, mi lesz ebből. Jelszómegadását követően azonnal van visszatérési érték, ami azt jelenti, hogy a REST API rögtön megadja nekünk azt, hogy a rögzítés sikeres volt, hogyan jött létre az a bejegyzés, milyen paraméterekkel, és így tovább. Na de azt hiszem, hogy ez igazán úgy izgalmas, hogyha megnézzük a Winboxban is, hogy bejelentkezek ebbe a routerbe, amiről itt éppen szó van. És először is megnézzük az Interfaces listát, hiszen az Interfaces Ethernet szekciójában ugye történt egy kis módosítás, ugye ott letöröltük az Ether 1-es interfészről a LAN kommentet, és hozzáadtuk a WAN kommentet az Ether 2-höz. Ez kiválóan látszik is itt. És ugye a IP Web Proxy, vagyis hát az IP Proxy menüpont alatt, az Access listben pedig létrehoztunk egy új bejegyzést. Ez is megvan, tehát látszik, hogy a Destination Hostban a csillag.hu szerepel, Actionben pedig az hello, tehát kiválóan működik a REST API-nk. Mi maradt hátra? Lekérdeztünk, update-eltünk, létrehoztunk. Így van. Próbáljuk meg letörölni ezt az objektumot. A törlés nagyon hasonlít magához az patchhez, tehát magához az update eljáráshoz. Ott is használnunk kell már az objektumnak az ID-ját. Sajnos keresési módszerrel nem lehet törlést triggerelni jelenleg még a REST API-ban. Hogyha ilyesmit szeretnétek csinálni, akkor ott a post metódust, illetve a régi klasszikus API hívásokat kell erre használni. Egyelőre a REST-ben ez nem lehetséges. Látjátok, hogy
csillag 6-os ID-val jött létre ez a proxy engedélyező bejegyzés, amelyet korábban létrehoztunk, próbáljuk meg letörölni. Ehhez én itt most jól visszatörlöm ezt az URL-t, amit a körben konkrétan létrehoztam előző alkalommal, ugye csillag 6-os ID-val jött létre, tehát már hozzá is adom a REST URL-hez, és mindössze annyit teszek, hogy a metódusnál delete-re fogom utasítani a REST API-t. Autentikáció. És nincs visszatérési érték, ami jót jelent, tehát maga a törlés sikerült, ugyanis ha még egyszer kiadnám ezt a parancsot, ellenőrizzük is le, akkor hibaüzenetet fogunk kapni, mégpedig azt, hogy sajnos ez az objektum, ez a nód már nem érhető el, mert a korábbi törlés sikeres volt, és nézzük meg, hogy a Winboxban is látszik ennek az eredménye. Így van, eltűnt a webproxy bejegyzésünk, szóval valójában REST API-n keresztül ezek a basic konfigurációs objektum, lekérdezések, módosítások, létrehozások, törlések kiválóan működnek. Ha ettől többre van szükség, akkor pedig ott a post metódus, amellyel majd később foglalkozunk. Sziasztok, egészségetekre!